Üdv itt az Eres TV-n! Ebben a videóban összeszedtem a Forma 1 legérzelmesebb pillanatait. Legyen szó örömről, bánatról, még ezek a kemény srácok is el tudnak érzékenyülni. 10. Mika Häkkinen elsírja magát a fák alatt. A pole pozícióban induló Mika Häkkinen magabiztosan vezette a futamot, míg nem a 30. körben hibázott. És Häkkinen, eldobja, kész vége. Az első nagy fordulat, a rajttól jól jön el, végig vezet, és kiesik a versenyből. Mika Häkkinen, hű de mérges! Häkkinen ezzel a győzelemmel 10 pontos előnyre tehetett volna szert a Ferrari-s Eddie Irvine-nal szemben. Nagyon nagy képek, Mika Häkkinen zokog. 9. Schumacher legnehezebb versenye. A Schumacher fivérek néhány órával a futam kezdet előtt tudták meg, hogy elvesztették édesanyjukat. A két testvér a rajtrács legelejéről egymás mellől indult, és a fájó tudat mellett még egymással is meg kellett küzdeniük. A versenyt végül magabiztos fölénnyel Mihály Schumacher nyerte. Schumacher végül felállt a dobogóra, azonban az interjúszobában már a csapatfőnök Jean Todt helyettesítette. Michael Schumacher a dobogó tetején. Mégis felnőtt. Ez tényleg Michael Schumacher számára egy rettentő nehéz verseny volt. Ilyen lelki állapotban így végigversenyezni, de Ralf Schumachert is mondhatnánk, aki folyamatosan nyomás alatt volt. Én azt hiszem, ez csak a sport emberi nagyságokat mutatja, tényleg fantasztikus. Fantasztikus, amit Michael Schumacher produkált. 8. Luca Badoer nagy lehetősége. Frentzen elindul, és valami rossz a lámpákat illetően. Az 1999-es Európa nagydíj olyannyira kaotikusra sikeredett, hogy szinte bárki megnyerhette a futamot. A versenyen sorra estek ki a győzelemre esélyes pilóták. Leáll az autó! Frentzen! Elszálltak a reményei! Frentzent követően Coulthard szintén az éről esett ki. És tessék, Coulthard is kiesik! Ezt követően pedig Fisichella vette át a vezetést. Már nem, már Fisichella sem vezet. Ralf Schumacher szintén az éről kapott defektet. A sok kiesésnek köszönhetően egy olyan gyenge autóval, mint a Minardi, Luca Badoer egyszer csak a 3 pontot érő 6. helyen találta magát. Egy újabb kiesés közben Badoer, akkor a Minardinak mégsem olyan jó. Szegény Minardi, megérdemeltek volna egy pontot legalább, Badoerről nem is szólva, egy újabb síró férfi Häkkinen után. 7. Alonso első világbajnoki címe. És ebben a pillanatban itt van a 2005-ös Forma 1-es világbajnok, Fernando Alonso, aki minden idők legfiatalabb Forma 1-es világbajnoka. Alonso Schumacher legyőzésével a legnagyobbak közé emelkedett. Yeah! 6. Senna első hazai győzelme. Senna több sebességi fokozatát is elveszítette, de vezető pozícióját sikerült megtartania. A verseny végére annyira kimerült, hogy ujjait úgy kellett lefejteni a kormányról. Ötödik. Vettel első világbajnoki címe. Sebastian Vettel, 2010 világbajnoka! Oh, thank you, boy! Unbelievable! Thank you, I love you! Sebastian Vettel, you are the world champion!
the world champion. Well done, enjoy it. You are the man. Sebastian Vettel ezzel a Forma 1 történetének legfiatalabb világbajnoka lett. Negyedik. Schumacher elsírja magát az interjú szobában. Schumacher pályafutása 41. futamgyőzelmével beérte az örök ranglista második helyezettét, Ayrton Sennát. Az interjún az iránt érdeklődtek, hogy ez mennyire fontos számára. I'm not sure if you're aware, but this is your 41st victory, which puts you in equal second all time with Ayrton Senna. Do those records mean a lot to you? Yes, it does mean a lot to me. Thanks, Michael. Nick, for the last two races, Michael's been, I think, magnanimous enough to admit that on the day you had the faster car, McLaren. Do you think today that Ferrari was just the faster car? Can we have a break? Go to Ralph. Ralph can continue. Okay, Ralph. Ralph, you're unique of the three drivers we have. Of car parts flying around, and Jack and me managed somehow to go around, but it looked really terrible. I mean, well, someone was hurt as we saw, so, but I don't know who it was. Harmadik. Massa búcsúja Forma 1-től. Safety car újra Felipe Massa utolsó hazai nagy díján egy balesettel, egy kisebb fajta balesettel búcsúzik a közönségétől. Ekkor még úgy volt, hogy Felipe Massa az utolsó hazai futamát futja. Azonban Nico Rosberg évvégi váratlan visszavonulása megkavarta a pilóta piacot. És Massa maradhatott még egy évet a Williamsnél. És megtapsolják Felipe Massát, micsoda pillanatok! Állóováció a Mercedes-es szerelőktől Felipe Massának. És jön a feleség és a gyerkőc. 16 pole pozíció, 11 futam győzelem, 41 dobogós helyezés, és egy boldog család, és egy pályafutás vége 2 hét múlva. Második. Barrichello első győzelme a Ferrari. Ebben a pillanatban kiartanak a lábák, Schumacher látszólag jól kapta el a rajtot. David Coulthard azonban kitűnően bevág előre. És Mika Häkkinen egészen hátulról, Schumacher kipördül, Fisichellával összeütközött. A betyár minden is, mi történt itt az elején. Barrichello a 18. helyről kiválóan rajtolt, majd néhány kör múlva már az 5. helyen autózott. Parádés előzésekkel megérdemelten állhatott fel a dobogó legmagasabb fokára. Brazília, azt hiszem mondhatom, új nemzeti hőse! Kérem szépen, 46 kör után az első helyen Rubens Barrichello! És ott a brazil zászló. Hát hogy ne sírna, kérem szépen, ifjú kora óta ott van. Hát sírjál csak. Neked szól a himnus. Első. Massa 40 másodperces VB címe. A futam végére megérkező eső a boxba kényszerítette a versenyzőket. Az élmezőnyből mindenki átmeneti esőgumira váltott. Timo Glock azonban kint maradt a szárazpályás abroncsokon. Hamilton mellett, el is engedi Hamilton inkább Kubicát, de jön Vettel, Hamilton! Sebastian Vettel elmegy Lewis Hamilton mellett! Jelen pillanatban Massa a világbajnok! Massa bejön és innentől fél perc, és eldől, hogy ki a világbajnok! A Ferrarisok ideje korán örültek, ugyanis az utolsó kanyar még hátra volt. Glock! Megelőzi Glockot! És hát itt van a világbajnok itt! Glock nem tudta végigcsinálni a száraz pályás gomin!
és Hamilton a világbajnok! Hamilton az utolsó kör utolsó kanyarjában megelőzte Timo Glockot, ezzel pedig egy pont előnnyel megszerezte élete első világbajnoki címét. Felipe Massa hazai közönsége előtt lehetett volna világbajnok, azonban ez a bajnoki cím nem rajta múlott. Ilyet nem tudom, hogy valaha láttunk a világbajnokságok történetében. Volt már utolsó körös dráma, de ekkora dráma, hogy oda-vissza pattogjon a labda. A kapu torkából jött vissza, és a túloldalon pattan be. Ez hihetetlen. Ha tetszett ez a videó, nyomhatsz egy lájkot. Ha pedig hasonló tartalmakat szeretnél látni, akkor iratkozz fel a csatornámra. Adjö!